Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Ez most egy rövid videó lesz. Gondolom lehet, hogy már páran észrevettétek, de működik a kiikron.hu. Nos, ezt a weboldalt fogjuk most gyorsan megnézni, hogy miért, az mindjárt kiderül. Ha a felület valakinek ismerősnek tűnik, nos, akkor az nem véletlen, hiszen ugyanazokat az alapokat használja, mint a nemzetközi Kiikron weboldala. Szóval, ha valaki ott már vásárolt korábban, akkor ez a weboldal ismerős lesz számára. A .hu végződésű új oldalon természetesen a magyar kiosztású billentyűzetek lesznek a középpontban. A kínálatban megtalálhatók a Kiikron mechanikus, analóg és ollós modellje is, legyen szó hagyományos vagy slim kialakítású billentyűzetről. Azonban nem csak billentyűzetekből van itt választék, hanem a cég több egere is elérhető az oldalon. Ha korábban szemeztél valamelyik M-szériás modellel, akkor érdemes lehet itt körülnézned. Néhány kiegészítő már most is megtalálható a webáruházban, bár a választék jelenleg még nem teljes. Ezen valószínűleg folyamatosan dolgoznak majd, így várhatóan bővülni fog a kínálat a jövőben. Szóval adott ez az új weboldal, ahol ha 26 000 forint felett vásárolsz, akkor a házhoz szállítás ingyenes. És most jön a lényeg, ezen a weboldalon is már aktív a P2P kód, amivel további kedvezményeket érhetsz el a vásárlás során. Ha használjátok a kódot, akkor közvetve engem is támogatok, bár anyagi hasznom nem lesz belőle, ugyanakkor a cég, ha látja, hogy az én kódommal vásárolnak, akkor a jövőben biztos, hogy ad számomra teszttermékeket, és valószínűleg annak egy jelentős részét ki is tudom majd sorsolni a csatornán. Szóval ez lett volna a rövid hír, de természetesen ennek itt még nincs vége. Már most jelzem, hogy egy nagy vállalattal, egy külföldi nagy vállalattal is sikerült úgymond alkut kötnöm, ahol szintén használható lesz majd a P2P kód. Ennek a bejelentése szintén nem sokára következik, egy termék bemutatón belül, szóval annak nem szentelek majd egy ilyen kis külön rövid videót. Szóval igen, alakulnak a dolgok, köszönöm mindenki támogatását, remélem, hogy tetszett ez a videó, használjátok a kódot, mert megéri, találkozunk legközelebb is, sziasztok!